Tisztelt Országgyűlés, felszólalása következik Pócs János, a Fidesz képviselőcsoportjából. Megadom a szót, képviselő úr. Köszönöm a szót. Tisztelt elnök úr, tisztelt Országgyűlés! Nagy öröm számomra, hogy részt vehetek a tisztelt ház alkotmányozó munkájában, és elmondhatom ezzel kapcsolatos gondolataimat. Kérem, engedjék meg, hogy most egyetlen témára összpontosítsak, ez pedig nem más, mint a nemzet rendelkezésére álló anyagi bázis egy része, a nemzeti vagyon. Az elmúlt 20 év elképesztő hazugsága, miszerint az állam nem jó gazda. És ennek a gondolatnak az örve alatt a kormány programokká előlépett a rablás. Mostanra olyan helyzetbe hozta hazánkat, hogy a nemzeti vagyon lényegében elfogyott. Ha az előző alkotmány képes lett volna megvédeni a nemzeti vagyont, akkor most nem ott tartana az ország, ahol tart. A régi alkotmány nem védte meg a hatalomtól a nemzeti vagyont, így az előző kormányok eladták az energiaszektort, a bányákat, a kohóipart, a fémipart, az építőanyagipart, a cementgyárakat, a bankszektort, a sajtó- és tömegkommunikációt, a textilipart, a gyógyszeripart, a mezőgazdasági vegyipart, a gépipart, a járműipart, a kereskedelmi bolthálózatokat, és még hosszan folytathatnám. Az előző 8 év kormányai zsebszerződésekkel külföldi kézbe játszották a magyar földet. A Gyurcsány kormány eladta, és még az utókor elől is felszámolta a még meglévő cukorgyárakat, melynek köszönhetően ma egekbe szöktek a cukorárak. Eladták a mezőgazdaságot, a hús- és tejfeldolgozókat. Gyermekeink nem tudják, mi a különbség a nagymama főztje és a McDonald's között. Ma már lassan a tejpor készítmények váltják fel a házi tejet. Az előző 8 év kormányai eladták a munkahelyeket, és velük együtt az ott dolgozókat, amikor ránk szabadították a multikat és az ő liberális üzletpolitikájukat, melyek megszüntették a munkahelyeket, és kiszolgáltatottá tették a teljes magyar lakosságot. Eladták a repülőteret, eladták a jövőnket. A multik mindent megvettek, ami működőképes, vagy aminek piaci vonzata van, és mindent meghagytak, ami működésképtelen, vagy túl nagy terhet jelent. Piacokat vettek, és kiszolgáltatott tömegeket, nem munkahelyeket, hanem munkanélküliséget teremtettek. Igaz lett a poén, amit Hofi Géza mondott. Utánunk újak jöttek, és ők egyre éhesebbek. Az új alkotmányban védeni kell a nemzeti vagyont, mert a jövőnk egyik záloga. Gondolni kell arra, hogy a sikeres kormányzati munka eredményeképpen ismét nőhet a nemzet vagyona. Gondolnunk kell arra, hogy a megmaradt értékeink egyre jelentősebb tényezővé válhatnak az átalakuló világunkban, például a termőföld és az ivóvíz. Tisztelt képviselőtársaim, gondolnunk kell az utánunk jövő generációkra. Az új alkotmányban védeni kell a maradék nemzeti vagyont. Köszönöm a figyelmüket.